Annál lesz dolga már a Leventének, azt hiszem, mert 2 évvel ezelőtt felújítottuk a stúpát, és akkor levágtuk ezeket az ágakat, amik eltakarják, meg rálógtak, de már újra benőtte. Nézd meg, hogy milyen formája van, milyen állaga van, és aki tudja, az 32-szer rágja meg. – 18 év alatt rengeteg tapasztalatot gyűjtöttünk össze, és talán évről évre egyre érettebben, egyre átgondoltabban, egyúttal egyre intuitívabban és egyre spontánabból tudjuk tartani a tábort és benne a programokat. A mostani tábor kapcsán nekem az az élményem, hogy ki tudja minek köszönhetően, nyilván ez benső éléssel is összefügghet, lehet, hogy a világban zajló folyamatokkal is, de annélkül, hogy nagyobb szavakat szeretnék használni, mint hogyha jobban összhangban tudnánk lenni a gyerekekkel, jobban éreznénk, még jobban, a korábbiaknál is jobban. Azok a gyerekek, akik a buddhista hit- és erkölcstanórákat választják, azt lehet mondani, hogy nagyon nagy százalékban visszatérnek. A visszatérés talán nem a legjobb kifejezés, tehát ha egyszer ezt válasszák, akkor általában ezt végig is csinálják, és lehet, hogy elsőtől egészen 8. osztályig végig kísérjük ezeket a gyermekeket. Ez tekinthető egyfajta rendszerességnek is. Nyilván sokszor előfordul, hogy iskolaváltás történik, esetleg a családi háttér változik, ugye elköltöznek, ilyen esetekben van némi fluktuáció. De 1 évre válasszák mindig a szülők és a gyermekek ezt a foglalkozást. Tehát ez egyfajta biztonság és folytonosság egy gyermek életében, azt gondolom. Tehát egy kisgyermeknél az, hogy 1 éven keresztül heti rendszerességgel találkozik. Tehát egy elvvel, vagy ezzel a szemléletmóddal azért az hagy nyomokat az életében. A bodgyakorlat befejezése után reggeli következik, és a reggeli után úgynevezett karma jóga gyakorlat, amikor a gyermekek rendet raknak a környezetükben. Természetesen mi is együtt velük takarítunk, pakolunk. Nekünk bőven van mit tenni ilyenkor a folyosókon és a konyhán. És aztán kezdődnek a programok. Rendszerint olyan gyakorlatokkal kezdünk a szertartásteremben, amelyek az összehangolódást és az elmélyedést, az összpontosítást segítik. Tehát különböző meditációs gyakorlatokat végzünk. Ezek
szokatlannak tűnő gyakorlatok néha nem a klasszikus buddhista meditációs gyakorlatok elemeiből választunk, hanem olyanokból, amelyek a sok-sok év alatt gyűltek össze, csengő hangszámlálástól kezdve, mondjuk a csengőknek az átadásáig, egymásnak csukott szemmel úgy, hogy ne csendüljön össze a csengő, vagy számolással, leülés, felállás, amikor sorban mondják a számokat, ezt csak is úgy lehet elvégezni, úgyhogy ne vágjanak egymás szavába, és ne kelljen előről kezdeni a játékos gyakorlatot, hogyha nagyon összehangolódunk és figyelünk egymással. Lehet távolabb is állni egymástól. Ez nagyon jó. Mi vagyunk az ötletgyárosok. Ci ho stanno giusto fino Most láttam, hogy biztos, hogy én ezt láttam, meg ezt, meg valahol ezt. És figyeljetek, még egyszer, egyszerre csak egy sorban lehet lenni. Melyikek? Egyszerre egy sorban. No, ez kihívás. Tegyük hozzá, hogy a Levente mozgássérült, tehát... Fantasztikus. Nézzétek ezt. Persze, ez egy csak álszava. Gyönyörű volt. Hiszen nagyon sok mindenről beszélgetünk a gyerekekkel. Nem csak sőt, leginkább nem páli szövegekről beszélgetünk velük, hanem környezettudatosságról, olyan alapvető emberi értékekről, mint az erőszakmentesség, vagy a helyes beszéd, és nyilván előkerülnek olyan témák is, hogy ha mi leszel, ha nagy leszel, és mondjuk, hogy ha a Buddha most választana szakmát, akkor akár egy ilyen játékos formában lehet róla beszélgetni, hogy melyek azok a területek, amelyek hát illeszkednek a buddhista szemléletmóddal. Melyek azok a területek, amelyek figyelembe veszik a nem ártás elvét, az erőszakmentesség elvét, és melyek azok a szakmák, amelyek esetleg még aktívan mások boldogságához tudnak hozzájárulni. Lazítsd a szemizmokat, szem körüli izmokat, ajkaidat, a szájzogokat jobb és bal oldal. Jó, ez az energetikai pecsék, hidroenergetikai pecsék az elhatározásra, az első figyelmet megpróbáljuk megtartani. És köszönjük egy kis meghajlásra ezt a... Igen, Mennyit bír? 3 tonna. 3 tonnát elbír. És hogyha ezt feltalálod... Nagyon jó, igen. Nice. Mennyire zajos a működés közben? Mennyire zajos, teljesen. Ez egy Olyan, mint egy csípszem igazi ember. Ó, de jó, zajcsökkentett üzemmód. Nekem tehát a buddhizmus igazából azért fontos az életemben, mert hatalmas támaszt és lehetőséget kínál arra, hogy az emberiség globális helyzetét nézzük, valamiféle választ tud kínálni azokra a kihívásokra, amelyekkel szembesülünk. Legyen ez a kihívás a természetet érintő, vagy éppenséggel a tudatunkat érintő, és ezek elválaszthatatlanok egymástól. A buddhizmusnak a maga gyakorlatrendszerével és sok évszázados felismeréseivel és tanításaival vannak kidolgozott válaszai erre, és hogyha ezeket a válaszokat a saját életünkben alkalmazzuk, és másokkal is megismertetjük, akkor azt gondolom, hogy a világ jobbá tehető. És megelőzhetők azok a katasztrófák, amelyek esetleg ránk várnak, de jobbá tehető a társadalmunk, erősebb közösségek építhetők fel, és tudatosabb lényekké válhatunk mi magunk, és tudatosabb lényekből állhatnak majd azok a közösségek, amelyek a jövőben létrejönnek.
Ma embere számára, ahol minden felgyorsult, és sokkal nagyobbak a mobilitásnak a lehetőségei, messze menőkig ez a része domborodik ki, hogy te magad dönthetsz arról, hogy mivé válsz, hogyan teszed, merre mész, mivé alakulsz, mit teszel a világgal, mit nem teszel a világgal, sokkal inkább individualista, mint mondjuk 1000 évvel ezelőtt. És ez benne van a Buddha tanításában. Most individuálisan döntesz, tehát nem a társadalmi nyomás dönt el olyannyira mindent, mint mondjuk történelmi korokban, meg nem a valóvá születettség, meg a társadalmi berendezkedettség, sokkal szabadabban mozogsz az elmúlt, 50 évben legalábbis a nyugati világban. Ez nem az egész világra érvényes persze. Tehát ott ez a vonása sokkal inkább hangsúlyozott. Sokan mondják egyébként, hogy a buddhizmus a 21. század nyugati világának a sikervallása lesz. Tehát ez a század ez erről fog szólni, hogy a buddhizmus vagy a régi történelmi egyházak is reformálódnak, változnak, az sem kizárt természetesen, de a buddhizmusnak a terjedése az roppant valószínű, de csak ebben a régióban. Ez egyáltalán nem biztos, hogy a világ más tájain is, sőt, biztos, hogy nem. Tehát Európában összességében több buddhista él, mint nem egy ázsiai buddhista államban. Sok millió. Akik teljesen más formában buddhisták. Tehát nem abban a formában, hogy eljárnak a templomba, ünnepekkor füstölőt gyújtanak, esküsznek, temetkeznek, hanem mint szellemi utat, filozófiát, adott esetben, mint vallási gyakorlatot. Beintegrálva azt a világi életbe, az európai világi életbe, amiben roppant mód beintegrálható a buddhizmus bármelyik válfaja. Hozzáteszem, az én életemben a keresztény tanítás, vagy a krisztusi tanítás is legalább annyira meghatározó, teljesen más aspektusból. Tehát én nem kényszerülök választani a kettő közül. Azzal együtt a buddhizmust jobban ismerem. Azt gondolom, hogy a buddhizmus oktatásának a minden időben való fontossága a szenvedés. Mindig is volt, és van, és most is van szenvedés, és lesz is. És a Buddha erre ad egy választ, hogy ezt a szenvedés dolgot hogyan tudja az ember megoldani az életébe. Szoktak beszélni, hogy most van családválsága, ilyen válság, gazdasági válság, Covid-válság. Az emberek folyamatosan szenvednek. A Buddha meg erre ad egy lehetőséget, hogyha ezt átgondoljuk és a tanításait gyakorlatban követjük, akkor hogyan lehet ebből úgy kikeveredni, hogy az ember ne szenvedjen annyit, sőt, ne szenvedjen. Tehát ennél nem tudok én aktuálisabb üzenetet, mint a Buddháé, minden korban. És azt gondolom, a főiskola nagy jelentősége ebben a nyugati világban, hogy ezt az üzenetet valahogy elviszi. Egyfelől el tudja vinni ismeretterjesztő szinten, mert hiszen a diákjaink egy része csak érdeklődő. Nem buddhista, nem is akar buddhista lenni. De sose lehet azt gondolom tudni, hogy valaki megkapja ezeket a csírákat a tudatába, 5-10 év után erre valami történik vele, és valami miatt aztán mégiscsak buddhista lesz. Tehát ez már egy nagyon nagy dolog, hogy néhány diákot rá tudunk tenni erre a buddhista sínre, elkezd gyakorolni, és valamilyen módon talán jobbá teszi az ő és a környezete életét.
Az európai filozófia tanulmányozásának hát mindenképpen van értelme, nyilván ezért is csinálom, ezért is ez a hivatásom, önmagában is, és kifejezetten a keleti, azon belül buddhista tradíció megértésében. Hát legalább 2 dolgot mondanék, hát egyrészt mégiscsak ebből a hagyományból, ebből a tradícióból tekintünk rá a keleti hagyományokra, tehát itt a saját tradíciónak a megértése az azt gondolom, hogy elengedhetetlen, mert ha ezt félreértjük, akkor én azt gondolom, hogy hamis képet fogunk a másikról is. Tehát nem lehet egy nem tudatosított önképből másfelé nyúlni, akkor az lehet, hogy csak egy menekülés lesz, tehát egy hamis eszképizmus. Megjelent az európai filozófiában is egy olyan törekvés, hogy hát a filozófia elméleti belátásait valami fajta gyakorlati, praktikus szintre is elvigyék. Ez adott esetben megjelenhet egy filozófia irányzat vagy törekvésként, amit gyakorlati, vagy görög eredetű szó a praxis filozófiának hívnak. Praxis filozófia nagy témái között lehet mondjuk az egyén elmagányosulása, szorongása, félelmei, társtalansága, de lehet maga a közösséggel való kapcsolódás, közösséghez való kapcsolódás, lehet mondjuk olyan nagy témákkal való megbirkózás, mint a betegség, vagy a halál, a végesség. Ha bejön egy olvasó, látogató a könyvtárba, akkor egy idő után szóba kerül, hogy mi a jövője. Van-e egyáltalán jövője a könyveknek és a könyvtáraknak, meg akkor mi lesz a könyvtárosokkal, és így tovább. Amikor szakdolgozatot ír egy hallgató, akkor nagyon sokszor beül ide a könyvtárba, nekünk van kutatószobánk is, ahol az általa válogatott, választott könyveket ott lehet hagyni. Nap mint nap visszajön, és nap mint nap olvashatja, nézheti ezeket a könyveket, és dolgozhat belőle. És miközben dolgozik, azon közben újabb és újabb kérdései támadnak, újabb és újabb problémákkal találkozik. Igazándiból azért is szokott sokáig tartani egy szakdolgozatnak a készítése, mert ahogy belemerül valaki egy gondolatkörbe, ahogy megismeri annak a specializációit vagy részleteit, annál kíváncsibb lesz, és ezt is bele akarja tenni, még azt is bele akarja tenni. Hallgatók azok olyan otthonosan érzik magukat. Ugye megpróbáltuk évek alatt kialakítani azt, hogy most már van tea konyhánk, tehát be tudnak ülni ők is, több időt el tudnak tölteni, nem olyan szokványos könyvtár vagyunk, hogy csöndben vagyunk mindig, meg halknak kell lenni, hogyha valaki bejön ide, hanem lehet beszélgetni. A hallgatók egymás között is nagyon sokan, tehát sokszor nem találkoztak mondjuk előtte, és akkor egy fél év múlva véletlenül itt összefutnak. És akkor nagyon-nagyon örülnek egymásnak, tehát sokkal közvetlenebb a kapcsolat. Vagy hogyha hozzánk is bejönnek, akkor elmesélik, hogy mondjuk amit előtte kértek tőlünk könyveket, azt hogy tudták felhasználni. Vannak olyan könyvritkaságaink, amiket főként egyébként ajándékba kaptunk, amikor jöttek a főiskolára különféle küldöttségek, mint a vietnámiak, vagy mongolok, és ők mindig nagyon, nagyon kedvesen hoznak nekünk némi ajándékot, ami általában könyv, és főként tőlük kapunk ilyen kis ritkaságokat, mint például a pálmalapokra írt, pálmalevélre írt írások.
aki bejön, az nem úgy jön, hogy beszaladok, elszaladok, fogtam a könyvet, már itt sem vagyok, hanem nyilván beszélget, elmondja a problémáit, az olvasnivalóit, és ez nagyon jó, mert így jobban megismerjük egymást. Kicsit olyan, mint a férfiaknak a kocsma, ilyen szempontból, tehát sokan hallgatók szeretnek azért bejönni, mert ismerjük őket, ugye ez azért nem egy nagy közösség, ez egy kis közösség, viszonylag, akik bejárnak a könyvtárba. Ismerjük egymást, tudunk beszélgetni, nem csak arról, hogy most éppen melyik tanár milyen könyvet szeretne, vagy milyen beadandót szeretne írni, és ahhoz mit ajánlunk, hanem személyes dolgokról is. És ezt igénylik is. ...2004-ben, amikor az egyház elhatározta, hogy megalapít egy köznevelési intézményt, az akkori nevén Kistigris Gimnáziumot, minden alap nélkül, az elgondoláson és a szándékon kívül nem volt semmi a faluba. Hát arra vagyok a legbüszkébb, hogy itt maradhattam. A Tankapolya Buddhista Egyház ennek az iskolának az alapításával és létrehozásával, illetve hogy itt helyben hozta létre a Alsó-Szentmártonban ezt a gimnáziumot, én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sok mindent adott. Egyrészt a magyar társadalomnak, leszűkítve a közoktatási rendszerre is, ebben elvégzendő feladatok terén, illetve az itteni helyieknek. Azokkal a családokkal, akikkel foglalkozunk, akik a társadalomnak nagyon a perifériáján élnek, amikor 2004-ben idejött ez az iskola, akkor készült egy kutatás, amit az ELTE-nek a szociológusai végeztek, és kiderült abból a kutatásból, hogy a helyieknek, az Alsó-Szentmártoniaknak és a környékbelieknek az iskolai végzettség az rendkívül alacsony volt, nagyon sokuknak még a 8 általános iskolai végzettsége sem volt meg, illetve voltak megkezdett középiskolai tanulmányok, de nem voltak a többségének befejezve. Tehát az a cél, hogy itt a legszegényebb, legelesettebb régióban az oktatást helybe hozza az egyház, ez egy nagyon-nagyon fontos tevékenység volt 2004-ben, és ma már ott tartunk, hogy az itteni lakosságnak, a fiataljai jó részének már érettségije van, jó részének érettségire épülő szakmája, vannak, akik felsőoktatásban tanulnak. A buddhizmus tanítása úgy jelenik meg az iskolában, ahogy én megjelennek, és ahogy ez bennem is megjelenik. Tehát ez az a kérdés, amire nagyon nehéz válaszolni. Homokos víz. Igen. Mit jelent a homok benne? Így van, a gondolatok, érzések, érzetek körülbelül így kavarognak bennünk, mint most ezek a homokszemek ebbe a vízbe. Amikor én ide jövök, hétről hétre, akkor én mindig végig gondolom azt, hogy ennek mi az értelme, mi a haszna, mármint az ő részükről, nem az enyémről. Mit tudok én ehhez az egészhez hozzátenni? És nem azt, hogy én most bemagoltatom velük a 4 nemes igazságot, vagy én nem tudom akármit, hanem, hogy ők ebből milyen mankót tudnak maguknak ácsolni a későbbiekben. Az első mondat az melyik volt? The hunter examines the hole,
A vadász, Megista János vadász. Na, az melyik képen? Képeztem. Ez? Majdnem. A buddhizmusnak nem a térítő vallás jellege az, ami dominál, mert itt többségében katolikus diákjaink vannak, és nem is célunk az, hogy mit átformáljunk bárkit is, viszont az, amit ezekből a foglalkozásokból, a Gáborral töltött közös időből ők adaptálni tudnak a saját mindennapi életükre, az leginkább például a problémáknak a megoldása, a végiggondolása, vagy az, hogy az életünk bizonyos dolgairól tudjunk gondolkodni, és nem mindig ösztönösen cselekedjünk, hogy vannak jó meg rossz dolgok, hogy mi miért az. Hogy megismeresse fiat tanításait. Hatalmas király lesz belőle? Vagy ura lesz a világnak? Tehát sokat filmezünk, akkor filmekről beszélgetünk, mert nem tudok én is mindent megjeleníteni, illetve a filmvászonnak van egy olyan varázsa, hogy ami ott van, az olyan nagyobb erővel bír, tudod, ha valakit a képernyőn látnak a gyerekek, akkor az olyan, hát akkor az úgy fontosabb, mint te, aki itt állsz. Tehát előadásokból is szoktam kivágni, és akkor részleteket nézünk, ami úgy kapcsolódik az adott témánkhoz. Ezt a szabadságot szeretem, hogy így tudom magam is korrigálni, hogy azt hiszem ez most nem jó, kicsit változtatok rajta, akkor átírom a jövő évi tanmenetbe, és akkor vagy beleveszem, és menet közben is tudok egy kicsit improvizálni. A tanulók részéről pedig, amit az órai lecsendesedések, vagy a szertartásoknak a végigkövetése és az elvégzése jelent, azok pedig nagyon fontos ráhangolódási része az órára. És mindezt nem csak a hittanórán lehet alkalmazni, hanem lehet ugyanúgy egy magyar órán, vagy akár a testnevelés órán, amikor sorba állnak. Tehát van egyfajta befele figyelésre való tanítás, ami nagyon fontos, és én azt gondolom, hogy a mi diákjaink is képesek arra, még hogyha nem is buddhisták, mint azok, akik eleve már így képzelik el az életüket ezen filozófia és gondolat mentén, amit a buddhizmus adhat az ember életébe, hogy azok az erkölcsi, etikai értékrendek, azok hogyan adaptálhatók át a mindennapi életünkbe, amikkel itt nekünk foglalkozni kell, akár az iskolába, akár az utcán, az életbe. Az egyház tevékenységei között nagyon-nagyon sokrétű dolgokat találhatunk. Kezdve az idősekkel való foglalkozástól a börtönmisszióig. Hogy miért pont ezzel kezdem a példát? Én magam is, amikor elkezdtem közösségi munkát végezni az egyház keretein belül, akkor a legelső hely, ahol kikötöttem, az egy nyugdíjas otthon volt a 9. kerületben, ahol éppen az idős emberek számára jóga foglalkozásokat tartottam. Olyan emberek érkeznek ide, akik eleve tudják, hogy mit szeretnének, eleve fogékonyak és érdeklődnek a buddha dharma irányában. De van a társadalomnak egy olyan rétege is, ami nem feltétlenül tudja, vagy nem feltétlenül érdeklődik konkrétan a dolgok iránt, mégis azt lehet mondani, hogy rászorulnak valamilyen szempontból a támogatásra, vagy a segítségre. Ezt most úgy értem, mint egyszerűen csak mint érző lények, akik szenvedést tapasztalnak az életükben, és nyilván egyfajta Mahayana attitűdben előkerül itt a bodhisattva ideál, az ember keresse lehetőségeket arra, hogy kinek és hogyan tudna segítségére lenni abban, hogy csökkenjen a szenvedés ebben a létben. És hát így egyenes út vezet adott esetben a büntetés végrehajtási intézményekhez, ahol sokszor találkozunk olyan emberekkel, akik hát nem azt mondom, hogy önhibájukon kívül, de nagyon sok esetben előfordul az is, hogy egy gazdasági vagy egy jogi valamilyen szabálynak az áthágása következtében kerülnek mondjuk be ezekbe az intézményekbe, tehát nem feltétlenül rablók vagy gyilkosok,
És meg kell tapasztalniuk azt a helyzetet, hogy mi van akkor, amikor a külső szabadságunkban korlátozottakká válunk. És hát ez egy olyan kulcs, amiben azért nagy támaszt tud adni a buddhizmus, amikor abban segítünk nekik, hogy felismerjék, hogy mennyire relatív a külső szabadságnak a fogalma, és egy olyan irányt tudunk esetleg felmutatni a dharmával, ami abba az irányba vezeti őket, hogy a belső szabadságukat találják meg. Olyan válaszokat tud adni számukra, ami előremutató, és talán a személyes élet problémáikra megoldást tud jelenteni, akkor ez később motiválja őket a gyakorlásra. És hát vannak olyanok, ugye más kollégáimnak a történetei, akik igenis visszaintegrálódnak a társadalomba, és nem fordul elő a visszaesésnek a veszélye, hanem igenis értékes tagjává válnak a társadalomnak. És az is lehet, hogy a korábbi életük ezt nem indokolta volna. Tehát mondjuk egy többszörös visszaesőre kell gondolni, és igenis lehet, hogy menedékké válik számára a tanítás. A rádió 2014. szeptemberében indult, és az ötlet eredetileg egy buddhista hölgytől származik, aki letöltvén börtönbüntetését besétált a Tankapuja buddhista egyház irodájába, és azt mondta, hogy nagyon sokat segített volna neki a börtönévek alatt, hogyha lett volna ott egy buddhista rádió. Nem sok buddhista rádió van a világon, de Magyarországon, magyar nyelven ez az egyetlen egy. Amikor buddhista tanítók beszélgetnek egymással, vagy egykori tankapujás diákok mesélik el, hogy a főiskolán tanultakat hogy tudták beépíteni az életükbe, vagy éppen a szakdolgozatukat mondják el. De olyan is van, hogy művészeket kérdezünk meg, hogy számukra mit jelent a buddhizmus, hogy ők hogyan alkalmazzák a buddhista tanításokat az alkotásaik során. Chenrezi kashar pani ishizum shepenyam jitsul pedala mahai pe mahajun nansi siljinum pe jezok selom mani padmum mani padmum mani padmum mani padmum mani padmum Mani padmum zero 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 mani padmum mani padmum mani padmum zero mani padmum Oma Oma Guru Bamaz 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 Oma Oma Guru Bamaz. Úgy, ahogy szükségünk van szakemberekre, úgy szükségünk van szellemi vezetőkre is. A szellemi vezetőkön keresztül szellemiségre. Önmagában a szellemiség nem sokat ér, mert a példának van valódi ereje. A szellemiség az semmi, de hogyha van egy vezető, annak a vezetőnek a példája, az mindenképpen követhető dolog. Hát ugye a lét határozza meg a tudatot, mondta a marxizmus, és a tudat határozza meg a létet, mondja a buddhizmus, és mindkettőre találunk példát
Azt gondolom erről, hogy a létezésnek milyen szintjén él az ember, határozza meg. Egy létezésnek egy magasabb szintjén már a tudat határozza meg a létet. Szabó Lőrinc, Tao Te Ching. Pusztul, ami csak egy. Vak, aki egynek lát valamit. Védelem kell védtelen életednek, és védekezik. Tisztelet minden buddhának, minden bódhiszatvának és megvilágosodott lénynek, kiknek fénye beragyogja a mindenséget. Dél-Magyarországon, ebben a régióban az egyháznak már évek óta működik egy különleges, mondjuk így projektje. Ez a Tankapuja Buddhista Gimnázium Alsó-Szentmártonban, és hát több évvel ezelőtt, amikor ez a központ is az egyház birtokába került, elindultak itt is az elvonulások, a közösségi programok, ám úgy láttuk, hogy valahol szükség lenne, hogyha a gyakorlók itt egy nagyobb térben is helyet kaphatnának, nagyobb rendezvények is helyet kaphatnának megfelelő színvonalon, minőségben, a technikai hátterét tekintve, illetőleg a természeti környezettel együtt élő építészeti adottságokat kihasználva. Ennek az is a célja ennek az épületnek, hogy túl az elvonulásokon, túl a gyakorláson, túl a központ közösségi funkcióján, túl a rendezvényeken megalapozza a Tankapuja Buddhista Főiskolának és egyháznak a délmagyarországi oktatási tevékenységét is. Alakítés harabatiszatva, a mély meghaladó bölcsességben időzvé látja az öt alkotó rész mindegyike üres, s ezzel minden szenvedést meghalad. Sáriputra, a forma nem különbözik az ürességtől. Az üresség nem különbözik a formától. A forma valóban üresség, az üresség valóban forma. Így ilyen az érzés, az érzékelés, az akarat és a tudatosság is. És valóban az emberek többsége úgy működik, hogy megy, létezik, és hozzátesz valamit, és látja, hogy ott van egy szemét, és fölveszi, látja, hogy ott valamit tehet, akkor megteszi, látja, hogy a külső makrokozmikus szinten is, hogy bármit, amit jól megcsinálhat, azt megcsinálja, gondoskodik arról, hogy mások is valamennyire jól érezzék magukat, hogy mások is fejlődjenek. Tehát állandóan van benne egy kreativitás, ami azt jelenti, hogy nem a teste határozza meg a tudatát, hanem a tudata határozza meg azt a létet, azt a létezési módot, ahogy a világban részt vesz. Másfelől ezeknél az embereknél exakt módon is kiderülhet az, hogy ez a típusú gondolkodás, ez a típusú jelenlét, ez azt jelenti, hogy nem a testünk határozza meg a tudatunkat, hanem a tudatunk határozza meg a testünket. Ez egy furcsa dolog, mert már egy középkori szitha, 7. századi Szarahapáda már beszél arról, hogy micsoda utat jár be ahhoz, hogy megérkezzen abba a szentélybe, amit aztán azt mondja, hogy íme megérkeztem a szentélybe, ami nem más, mint az én testem. A test valahol egy olyan szentély, egy olyan valami, amit belsőleg hozunk létre azáltal, hogy képesek vagyunk szakrálisan létezni.
érdekes a kapcsolata a település lakosságának az elvonulási központtal. Ugye amikor itt elkezdtek a buddhisták egyáltalán megjelenni a faluba, ugye a falusi lakók teljesen idegenül fogadták a buddhistákat. Benéztek a nagykapu résein, hogy mi történik egyáltalán itt. Volt, aki olyan ruhába öltözött, ami a buddhákra jellemző, és teljesen olyan szinten meglepődve, megijedve nézte a falu lakossága, hogy mi folyik itt. Ugye nem volt ez annyira nyilvános, nem mondták el a faluba, hogy mi történik itt. Igen, maximálisan azt mondom, hogy pozitív a lakosság részéről is, az önkormányzat meg kimondottan örül annak, hogy ugye pár évig üresen állt ez az épületegyüttes, és hát ez a falunak is jó, hogy így felújították, és nem, hogy felújították, hanem egyre bővítik, egyre szebb lesz az elvonulási központ. Hát a tudat egy teremtő erő. Hogyha valaki általánosságban érdeklődik a buddhista tanítás után, de nem tudja, mi is az pontosan, akkor anélkül tájékozódhat a témáról, illetve a közösségek, kisegyházak működéséről, tanításairól, hogy túl gyorsan és esetlegesen köteleződne el. Tehát a magányos vizsgálódásra hagy időt. Lassabban dönthetünk. És ez esetben a lassúság igen nagy érték. Én tulajdonképpen eredetileg matematikus vagyok. Az egész életemet tulajdonképpen a matematikával és az informatikával töltöttem. Úgyhogy ilyen szempontból nagyon érdekes az életem, hogy valamikor 1985-ben itt ezen, ami a hátunk mögött látszik, házban indultam el a buddhizmusnak egy olyan útján, aminek az volt a célja, hogy valahogy itt Magyarországon megteremtsük a buddhizmust. Úgyhogy ez a ház, a Úszói elvonuló ház, az tulajdonképpen magyarországi buddhizmusnak a szülőatja, ha úgy tetszik. Nem állítom, mert nyilván volt már előtte a buddhista misszió, ami működött Magyarországon, de nekünk mégis valami egészen más célunk volt ezzel. Azért tartom egy teljes értékű buddhista gyakorlásnak a művészet gyakorlását, és ugye most itt példaként a sakvacsit vagy ezt a hangszert hozom, mert egyszerűen ugyanaz történik meg velünk, ugyanazokon a stációkon megyünk keresztül, és ugyanazokat az állapotokat is lehet elérni, amikor az ember egyszerűen azt érzi, hogy egyszer csak magától elkezd működni valami. Én azt gondolom, hogy a zen annyiban a Mahajánának egy legitim tagja, hogy nagyon fontos benne az, hogy mi történik a közösséggel, aminek a részei vagyunk, mi történik a társadalommal, mi történik a világgal. Tehát amit teszünk, azért is tesszük, hogy másoknak jobb legyen, hogy mások egy boldogabb, jobb világban éljenek. Nem közvetlen a társadalomnak az átalakításával, vagy megreformálásával, hanem azzal, hogy magunkat képezzük, és igyekszünk mások számára is ezt a képzést lehetővé tenni. Ez egy út tulajdonképpen a zenbe művészet, és az oktatás részeként is én erre törekszem, hogy ezt az élményt
valahogyan a hallgatók számára közvetíteni tudjam, hogy milyen felszabadító az, amikor meg tudunk szabadulni teljesítménykényszertől. Attól, hogy amit csinálunk, az attól, hogy nem hoz olyan eredményt, ami értékelhető lenne, az még nem semmi, sőt, hát éppen így hordozza önmagában az értékét. A mai korban a szertartásosság az nem egy ilyen divatos valami, tehát igazából egy kicsit úgy tűnik, mintha idejét múlt a dolog lenne. Azonban azt is kell látni, hogyha nem foglaljuk a gondolkodásunkat, a meditációnkat egy olyan keretben, amit egy szertartás ad, akkor az egész szétcsúszik. Szétfolyik igazából, amorfá válik. Végül is mindenki azt gondol, meg azt tesz, amit akar, tehát ez a szabadság, amit a buddhizmus ad, olyan szabadsággá válik, amely már a végén nem adja meg azt a támaszt, vagy azt a lehetőséget, hogy a komoly feladatokra, komoly problémákra megfelelően tudjunk reagálni. Ezért a szertartásra szükség van, hogy magunkat is egy kicsit összerendezzük, magunkat is egy kicsit lenyugtassuk, hogy elmélyülni tudjunk az egyes problémák végiggondolásában, és hát nem csak végiggondolásában, hanem azok megoldásában is. Uszó egy nagyon különleges hely, mert hát tulajdonképpen elvonulás, maga ez a szó is egy érdekes képződmény, hogy olyan képzetet kelt, hogy valahogy kivonjuk magunkat a világból, és ebben van valami kétségtelen, hiszen itt vagyunk hát 3-4 kilométerre az első lakott települést, az erdő közepén néma csönd, csak a bogarak, zümmögnek, madarak, állatok, vaddisznók esetleg, és egyéb természeti lények, és csendben vagyunk többnyire, hogyha itt vagyunk, hiszen itt mód van rá, nincs körülöttünk az a zaj, ami a városokban ma talán észre se vesszük, hogy mennyire fölzaklat bennünket. Itt lehetőség van arra, hogy ebben a csendben meghalljunk dolgokat. Ez a cselekvésben való gyakorlást jelenti, és így világi gyakorlóként ez nagyon fontos nekünk, hogy ne a szerzetesi életmódot és gyakorlási formákat próbáljuk integrálni a 21. századi modern élet valóságában, hanem olyan formákat, ami elérhető a modern ember számára is, és az a tapasztalatunk, hogy a művészeti gyakorlatok ilyenek. Művészetnek hívom, de tulajdonképpen ezek szellemi gyakorlatok, nem eredménycentrikusak, tehát nem a mű megalkotása és ennek az eredménye a lényeg, ami vezeti az alkotási folyamatot, hanem az alkotásban való benne levés, maga az az út, tehát ami gyakorlatilag egy meditációs praxissá teszi ezeket az ágazatokat. Aztán itt vannak azok az elképzelések, ugye, amik régen is voltak és ma is élnek,
hogy például, hogy azért kell legyen valami örök olyan, ami az ember életen túlmutat, valami örök igazság, érték, stb. Mondjuk például a lélek, ugye sokszor ugye az emberi lelket mondják annak, ami független az élet végességétől. Buddha kijelentette, hogy nincs ilyen. Nincs. Mi születünk, élünk, meghalunk, a lélek, ami velünk van, az ugyanígy szület, velünk együtt elhal, vagy keletkezik. Tehát hát ezek nagyon súlyos tételek, olyannyira, hogy maga a buddhizmusnak is sok-sok irányzata egyszerűen nem bírta megemészteni ezeket a tanítást, és hát lehet látni, ugye, hogy például a tibeti buddhizmusban van újraszületés, van ugye lélek, ami túlmutat a halálon, és így tovább. Mi az Amaravati buddhista kolostorral vagyunk kapcsolatban, amelyik Angliában székel, és onnan jönnek azok a szerzetesek, akik támogatják ezt a kezdeményezést. Ugye közöttük Dhammanandu mester az, aki most már több éve folyamatosan jár Magyarországra, és vele érkeznek adott esetben rövidebb, hosszabb időre olyanok, akik úgy érzik, hogy be tudnának egy ilyesféle kezdeményezésbe kapcsolódni, illetve úgy gondolják, hogy lehetséges lenne Magyarországon egy ilyesféle elgondolást meggyökeresztetni, megvalósítani. Azért is gondolják egyébként, mert érzékelik azt, hogy Magyarországon van érdeklődés a buddhizmus iránti, illetve mert a Tankapuja buddhista egyháznak a felépítése, illetve a Tankapuja buddhista főiskola jelenléte az egy bizonyos vonzerőt jelent. Nem csak a mai Magyarországon fontos, hanem általában a világban fontos a buddhizmus jelenléte, és azért fontos, mert hát egyfajta gyógyírt jelent mindazokra a furcsa tendenciákra, amelyek a világban manapság elharapóztak. Én azt gondolom, hogy a buddhizmusnak az egyik alaptanítása a szenvedésteli létforgatagról, az minthogyha iszonyatos erővel és illusztratívan jelenne meg mostanában a világban, és egyszerűen annak a következménye ez, hogy a tudományos fejlődés következtében az ember egy kissé Istennek képzelni magát, tehát úgy érzi, hogy mindenre képes, és úgy érzi, hogy minden rendben van körülötte, hogyha az anyagi javakat mértéktelenség képes halmozni, ekközben megfeledkezik a saját belső életéről, megfeledkezik a környezetéről, megfeledkezik az összhang kialakításának a szükségességéről, tehát se egymással nem kerülnek az emberek olyan kapcsolatba, ami ajánlatos lenne, se saját magukkal, se pedig az élő és élettelen környezetükkel, és ennek következtében azt gondolom, hogy kialakul egy olyan furcsa világ, amelyik a versengésen és egymásnak a kizsigerelésén alapul. A buddhizmus az egy nagyon szelíd vallás, egy olyan belső út elsődlegesen, aminek során az ember a saját képességeit fejleszti tökére, de azért fejleszti ezeket tökére, hogy összhangba élhessen minden más emberrel és minden más létezővel.
Nyilván ehhez szükséges az, hogy az ember végigjárja azt a hagyományos utat, amit a buddhizmus általában követ, ami elkezdődik a tanulással és a világ megismerésével, de ezt összekapcsolja egy olyasféle belső meditatív megismeréssel, ami lehetővé teszi azt, hogy tökéletesen átlássa a dolgokat, és a valóságnak megfelelően. Az, aki ezzel a tanítással foglalkozik, meg tud egy olyan szélsőségektől mentes és ártalmatlan életmódot valósítani, ami példa lehet mindenkinek, és aminek a nyomán a világ egy kellemesebb és élhetőbb hely lesz. Különlegessége a dzogchen tanításnak, hogy nem hitalapú, nem nézetalapú, tehát nem egy kigondolható dologról van szó. Rinpoche mindig azt a példát hozta, hogy vajon mennyi ideig kéne beszélnünk a cukorról, cukor ízéről egy olyan embernek, aki nem kóstolta meg a cukrot, és mennyire nem kéne beszélnünk arról, hogyha megkóstolta. Tehát, hogy a dzogchen tanítások azok a felfedezésről szólnak, hogy felfedezzük ezt az állapotunkat. Valahol ezt megvilágosítás állapotának nevezik, valahol ugye a dzogchenben például a tudat természetnél nevezik, vagy a természetes tudatnak nevezik, és ugye ez egy nagyon lényeges pont, hogy hogyan tudjuk ezt felfedezni. Miért nem tudjuk felfedezni, inkább ez a kérdés, és erre pedig az a válasz, hogy létezik a tudatunk. A tudat és a tudat természetének a szimbólumaként általában a tükör és a tükörkép példáját szokták felhozni, és Rinpoche ugye úgy szokta mondani, hogy ha egy hétköznapi ember nem is tud a dzogchenről, akkor olyan, mintha a tükör egy ládában lenne. De a dzogchen tanítások révén olyan, mintha kivennénk ezt a tükröt, és tükörképeket generálunk a gyakorlatok során, koncepciókat tulajdonképpen, amely révén felfedezhetjük a tükröt. De a tükör soha nem volt nem tükör, soha nem változik, akármilyen tükörkép jelenik meg, a tükör az akkor is tükör marad. Tehát tulajdonképpen, amikor táncolunk, akkor lényegében azért hívják vajra táncnak, mert az őseredeti állapotunkat, vagy a tudat természetét táncoljuk, a vajrát táncoljuk el. Tehát a vajra tánc az azt jelenti, hogy amiről korábban szó volt, a dzogchen állapotát nyilvánítjuk meg a mozgásban, Samantabhadra 6 mantrájának a hangjai által, és nyilván a jelenlétünk által. Tehát nagyon fontos aspektusa a táncnak az, hogy a test-beszéd tudat 3 kapuja az együttműködik. A test mozog, mudrákat vesz föl, mantrára történik, tehát hangra, nagyon pontos ritmusa van a vajra táncnak, és közben a tiszta el az út jelenlétben időzünk. Ez a mandala, amin táncolunk, ez
eleve a tudat természetének is a mandalája, tehát a dzogcsennek a mandalája. Mandalája az energiatestünknek is, tehát amikor lépünk egy pontra, akkor az olyan, mintha az energiatestünkben is aktiválnánk egy energiapontot, és mandalája annak a bolygónak, amin élünk. Tehát, hogyha ezt a mandalát, ezt rávetítjük a bolygónkra, akkor tulajdonképpen van egy északi mandala és van egy déli mandala, és a pontok, amire lépünk, az olyan, mintha ennek a bolygónak az energiapontjait is aktiválnánk. Egyébként a tantrákban van leírva, hogy a belső hogyan válik külsővé, a külső hogyan válik belsővé, és itt a dzogchen tanításokban ezt nem kell nekünk vizualizálni külön, viszont ezzel a tudással táncolunk, hogy minden lépéssel, minden mozdulattal az ős eredeti állapotnak a szimbólumát táncoljuk, tehát szimbolikus tánc, vagy mudra táncnak is nevezik ezért a dzogchen, vagyis ezt a fajta vajra táncot, és minden mellett egy pontot aktiválunk az energiatestünkön is, és egy pontot aktiválunk a külső térben is. Tehát egyfajta ilyen felelősségtudatot is ad, hogy ahogy bent, úgy kint a tánc. A mozdulatok azok teresek a táncban, tehát nagyon fontos, hogy folytonosság és teresség legyen a táncban, és a ritmus szintén nagyon fontos, tehát az, hogy pontosan a hangra történjen a mozgás, a különféle, a vajra állapotnak, a megvilágosodott állapotnak a különféle szimbólumait jelenítjük meg ugye a mozdulatokban. So now why I am here particularly as a Zen monk, because I brought the transmission of Master Zessler in Hungary. That's my mission. Zen is basically the transmission of Buddha's lineage. And Master Zessler, who was born in Budapest in 46, has a very important historical importance in the story of European Zen. He was the first Zen master. Really, I think he was the first. He was the first disciple of Deshimaru, and he was the first one who received the transmission of the Dharma. And then after he wanted to come back to Hungary, but he died before. But I was here to prepare his coming, and I stayed at his place. Voilà, so the importance of the Deshimaru Zessler transmission. But basically Zen being the daily life of Buddhas is the family story, and it is a transmission of lineages. Az Zazen maga Buddha, az Zazen maga az út, fizikailag is, amikor ebben a tartásban, az Zazen tartásban ülünk a dojóban, de aztán ezen a gyakorláson keresztül ugye felfedezzük, hogy ez bármikor, bármilyen helyzetben, bármilyen tevékenységben gyakorolható. Tehát az életünk válik magává a gyakorlássá. Tehát az Zazen nem korlátozódik a dojóra, arra a napi másfél órára, hanem gyakorlatilag minden tevékenység gyakorlássá válhat. Asfalto pittek. Ezt mi csinált, najdu mi tu predaje kuću čuku.
Mester engem azonnal ide küldött, azt kérte, hogy jöjjek a mohakertbe, és egyesével minden fűszálat, és minden, ami nem moha, azt távolítsak el innen. És hát azóta minden egyes sessinen ez a feladatom kb. Jó, nem minden, de a szabadidőmben ezt szeretem is csinálni, mert tudom, így koncentrált maradok, és szeretem is csinálni. Olyan, mintha a szangát gyomlálnám kicsit, mert hogy itt vannak ezek a mohaszálak, és közben meg egy ilyen egész, mint a szanga. Szóval ilyenek így előjönnek, ahogy ezt csinálgatom. Aztán jönnek az emberek, néha csatlakoznak, kicsit csacsogni próbálnak, látják, hogy én inkább dolgoznék, és akkor elmennek. Vannak olyan formák és külsőségek, amelyek kifejezetten a praktikus ok miatt adódtak tovább. És vannak olyan részek, vannak olyan formák, amik meg a tradíció miatt adódnak tovább. És például ez a kimonó az ennek a kettő ötvözete. Tehát a buddha pátriárkák a mi vonalunkban ebben a ruhában ülnek, de például azért, mert ebben könnyű megkeresztezni a lábunkat, a kimonó ujját be tudjuk rakni a kezünk alá, van egy praktikus dolog. Ugyanígy, amikor szertartást csinálunk, akkor amikor például az étkezésnél az orjokit használjuk, az egy nagyon sok generáción átadódott, kifinomodott valami, amihez se hozzátenni nem tudunk, se elvenni nem tudunk, és hogy tökéletesen működik. Tehát praktikus, mert hogy nagyon praktikus így enni, megvan az átadás, mert hogy a mi vonalunk ezt csinálja, így csinálja, és hogy közben ez egy gyakorlási eszköz is, hogy ott tudunk lenni a szertartáson keresztül, megint csak a légzésnél, vagy az adott cselekvésnél. Tehát egyszerre praktikus, egyszerre szakrális, egyszerre a szertartás része. És hogy vannak nyilván olyan formák, amik nem feltétlen egy az egyben tükrözik mondjuk a japán vagy a kínai kolostorokban látható dolgokat, azokat nem adtuk át, nem hoztuk át, nem jelentek itt meg, máshogy jelentek meg, nálunk nem japán stílusú házak vannak, mert például Magyarországon élünk. Nem ez a fontos. I didn't went for a oriental form. I was seeking the way. I seek the way since I'm born, like everybody else. But the main point is when you meet a master, when you meet an awakened one. And so it can be in any kind of tradition. I was absolutely not interested in Buddhism, absolutely. But I met a living Buddha. I could have met somebody else. So the importance is to seek the way, and after to meet. Szerintem buddhizmusra azért van szükségünk mindannyiunknak, hogy a nagy arcunkat egy kicsit visszább vegyük. A nyugat szerintem jól teszi, ha most szembenéz a saját történetével is, mit
élt végig az elmúlt évszázadokban, mire törekedett és az hova vezetett. Nem arról van szó, hogy keletről importálni kellene nyugatra egy buddhizmust, és a nyugati értékeket ki kellene dobni, és át kéne vegyük valami teljesen más világnak és gondolkodásmódnak a sajátosságait, hanem arról van szó, hogy a nyugatot tulajdonképpen a saját démonaitól kellene valahol majd meggyógyítani, vagy ebből segíteni, kikerülni, és ebben tud a buddhizmus valamiféle szerepet játszani, hogy a saját démonaitól megszabaduljon, és rátaláljon azokra a régi értékeire, amelyeket egy kicsit utána túlzásba vitt. Tehát vissza kell találni valami kezdethez. Megnézzük ezt az épületet itt a szomszédban, buddhista stílusban készül, pagodaszerű színeiben, építészeti architektúrájában, formáiban buddhista jelleget hordoz. A 9. kerület József Attila lakótelepének a tömbszerű építményei közepén. Hogy ez mit szimbolizál? Mindenképpen egy ellentmondást szimbolizál, ami a buddhista főiskola létében is benne van. Buddhista főiskola. Eredetileg mi egy tömbszerű, a kommunista korszak építészeti jegyeihez igazodó stílusú, második szintű ráépítéssel képzeltük el ezt az épületet, ami régen egy szociál stílusú óvoda volt, majd lett belőle kollégium. És amikor beadtuk ezt az építészeti tervet, a tervtanács azt mondta, hogy ti buddhisták vagytok, ezt nem fogadjuk el, ti igazodni akartok itt a környezethez, ne igazodjatok, legyetek buddhisták, építsetek egy buddhista épületet. Szimbolikájában, stílusában, jellegében mi buddhizmust akarunk itt látni. A 9. kerületben a József Attila lakótelep tömbszerű panelházai közepén egy buddhista épületet szeretnénk látni, mint ahogyan a főépületeteken is ott van ez a toronyszerű képződmény, ez a stúpaszerű imitáció a tibeti zászlókkal. Tehát, hogyha megkérdezzük, hogy mi a buddhista főiskola, és ez az épület ezt hogy szimbolizálja, talán ezt a furcsa kettősséget szimbolizálja. Buddhizmus Európában, buddhizmus nyugaton, buddhizmus Magyarországon, buddhizmus Budapesten, egy város kellős közepén. Miközben persze elvonulási helyeink is vannak, de mégiscsak a fő tevékenységünk ide köt bennünket. Buddhizmus a 9. kerületben, buddhizmus a József Attila lakótelepen, buddhizmus a panelházak között. És hát valóban szimbolikusan is talán kifejezi ez az épület azt, amit szeretnénk, amit az egyház szeretne itt az elkövetkezendő időkben, mert két felől lehet megközelíteni a dolgot. Az egyik az, hogy valahogy úgy gondolom, hogy a főiskola, illetve elsős körben az egyház, második körben a főiskola, valahogy a buddhizmus lelkiismerete kell, hogy maradjon. Ez egy nagyon fura megfogalmazás, de mégis ezt gondolom. Tudniillik, a világban zajlik egy olyan folyamat, amikor, és ez a buddhizmust is nagyon mélyen érinti, hogy elértéktelenednek a vallások, elértéktelenednek a szellemi utak, általában egy radikális kifelé fordulás, egy elszellemtelenedés zajlik, és az a buddhizmust is érinti, tehát maga a buddhizmuson belül is olyan folyamatokat figyelhetünk meg, hogy egyre inkább valamiféle hitrendszerré kezd átalakulni, egy olyan vallásosság kezd egyre inkább elterjedni, ami nem az eredeti gnosztikus buddhizmusra jellemző. A buddhizmus ez egy belső ösvény, ez egy szellemi, gnosztikus út,
ami arról szól, hogy mi befelé fordulva hogyan tudunk realizálni különböző tudati síkokat, tudati szinteket. És az a fajta folyam, az a fajta áramlás, ami jelenleg a világban zajlik, hát ennek nagyon ellentmond. Tehát igazából megnehezíti a működését az eredeti, originális buddhai elképzelésnek. Tehát ez az egyik fele. Valamiféle lelkiismereteként kell működnünk, és megtartanunk azt az ösvény jelleget, amit az eredeti buddhizmus tanít. Másfelől ugye nagyon sok olyan igény ébred fel, ami pont azért, ami a világban zajlik, egyre inkább mindenki látja, érzi, tudja, hogy valami plusz kell, valami több kell, valami régi kell, valami olyan kell, ami valami boldogságot tud teremteni, ami a belső békét meg tudja teremteni, és ezért nagyon sokan fordulnak a buddhizmus felé. Na most ezt a két folyamatot kell nekünk valahogy összeötvöznünk, és hát tulajdonképpen az új épületünk ezt teszi, valahogy megpróbálja összeötvözni ezt a két tendenciát, egyfelől tehát azt a nagy igényt, ami van a buddhizmus iránt, hiszen olyan értékeket közvetít, ami ma már a világban egyre kevesebb van, egyre jobban elvész, másfelől pedig nagyon kell őrködnünk azon, hogy ne vesszen el az az érték, ami már a buddhizmuson belül is egyre intenzívebben indulnak el olyan irányzatok, amelyek leszűkítik a hitre, valamiféle elfogadásra, meg valamiféle olyan passzív részvételre, ami nem jellemző az eredeti tanításokra. Tehát úgy gondolom, hogy az egyházunk és részben a főiskola feladata is az, hogy ezt a két folyamatot, ezt a két tendenciát valahogy ötvözze, és remélhetőleg ez az új épület lesz majd a színtere annak, ahogy ezt valahogy formába öntsük, valahogy megtaláljuk ennek azt a manifestációs lehetőségét, amely tényleg ennek a megőrzésnek és az átadás olyan formáinak ad majd teret, ami a modern korba abszolút bele tud illeszkedni.